Kész. Vége. Befejeztem. Abba hagyom. Miért? Mert a feleségem állandóan a tévékészülék előtt ül. Ez még nem lenne baj, de folyton azt akarja, hogy én is olyan legyek, mint aki ott lát. Amikor a Tamás néven konyhát csinált a képernyőmről, állandóan nekem kellett főznöm. Igaz, hogy mikor éjjel odabújt hozzám, csak annyit mondtam, anyukám, nem kell mindig kaviár. Aztán jött James Oniden, az asszony vitorlázni kellett vinni, meg szörfözni, többet voltunk a víz alatt, mint a víz felett. Aztán megjött Blazsely doktor, nekem is operálnom kellett. Már úgy értem, hogy nekem kellett a csirkenyakát elvágnom. De most véget, nincs tovább, nem bírom. Hát ki vagyok? Hogy? Hogy ki vagyok? Markáns, izmos, bátor, óveszi, testem rongyban díszeleg, mert alájt tigrist nímelek. Úgy járok, mint egy benszülök, az se baj, ha meghülök. Az asszony úgy kap vérszemet, ha szájba veszem a késemet. Hajszálaim lebegnek, csak így kellek a nejemet. Ilyen lettem, átved lettem, mert péntek hegőben jött a filmem, jött a példakép. Szándokán, szándokán, téged s engem imád a sok asszony. Szándokán, szándokán, énektek ma az ősi, az ősi, az új ideál. Szándokán, gorilla, te vagy ma a sztár. A kis feleségem a szombaton délben is ott ül a székben, másodszor is ámul az ismétlések. Szándokán, szándokán, jól van rendben, hát légy te a bálvány. Szándokán, szándokán, terjedt el, mint az influenza járvány, hogy hirtelen. És mióta majmolom, magam agyon hajszolom. A nejem rám szállt szinte fáj, s így szól óta vadmaláj. Annyi az új ötletet, hogy egy tigris is beledöglene. Mi már bánom, hogy a párom minden áron az ágyban Sándorkám, te Sándorkám, látod, úgy sem eljött ez a példa. Sándorkám, Sándorkám, őszed lesz szerelemben az ősi malájokat. Sándorkám, Sándorkám, őj is biztosan lőj be a célba. Jöjjön a rács, akkor is marad még neked két pali. A Starsky és Hatch!